Na tehát igen, ez hatalmas összeg, de biztos vagyok abban, hogy minden pénzt megér a leigazolása. Így van. Sajtókonferencia Delfér is. Hát ez Kurzawa átgondolja a szerződés. Sterling 32 millió maradt, és 8 millióért igazolják Milnert a Manchester United. Eladjuk, sajtókonferencia. Nem szeretnék a meccs előtt beszélni a csapatról. Milner ajánlatát elfogadták, oké. És a Brentfordtal fogunk játszani. Nézzük is, hogyan fogunk felállni. Kolarov, Zabaleta, Kompany, Demichelis. Hát igazából nem ezt a taktikát fogom játszani, meg lesz az összes igazolás, de most ez van. Fabian Delfet berakjuk, még nem rakjuk be. Kurzawát rakjuk be Kolarov helyett. A többi igazolás még ugye nem jött meg. De Síjót kell majd még leigazolnunk. Oké. Brentfordtal játszunk, barátságos meccset hazai pályán. Elég jól támad a Brentford. A kapusa is elég jó. Fernandinho lesérült, úgy nézem, ez egy elég szép szezon lesz így. David Silvát behozzuk helyére, nem tetszik neki nagyon az a hely, de én tudom, hogy ott fog játszani az én taktikámban. José Ángel Pozó szerzi az első volt az első félidőben, a második félidőt nézzük. Yaya Touré 51. percben talál be, 2-0. Kurzawa igen jó igazolás volt. 4-0 már a 60. percben. 5-0. Jovetic is betalál. 11-es. És ott a gól. Yaya Touré duplázik. 6-0. 86. perc. És ez a vége. 6-0-ra nyertünk a Brentford ellen. 600 pontunk van. 1500 is kapunk 100 SM kreditet. Brentford elérhető. 2 napot vesz igénybe. Mi történt szegénnyel? Lábfej, zúzódás. Az még nem olyan szörnyű. Nézzük az átigazolásokat. De Síjó. 12 millió, nem, 15 milliót ajánlunk érte. Így. Ja, de hülye vagyok. 40 milliónk van. Szányát le akarja igazolni. A Tottenham nyugodtan 2 millióért semmit nem ér. Bakary Sagna. Játékos választása szükséges, oké. Augusztus 1-e van. A Manchester United Jack O'Ear 20 milliót ajánlott, tehát az esélytelen. 23. Így. Annyiért vihetik. És meg is kapjuk 23 milliós ajánlatot. Így van. Manchester City Burnley. Dzeko még ezen a mérkőzésen játszik. Így. 4-3-3-A. Burnley ellen ez is egy barátságos mérkőzés még. Remélhetőleg ezt is megnyerjük, az első 2-t megnyertük. És a bajnokságban is ilyen fényesen szereplünk majd. És Stevan Jovetic is szerzi az első gólt a 11. percben. Valószínűleg ilyen 10 perces videókat fogok csinálni. Az lesz a legoptimálisabb, és akkor lesz egy elég hosszú sorozat. Ilyen 10 perces videókból. És pár száz rész lesz belőle. De nem baj. Másodikat Alexander Kolarov szerzi. 2 gólpasztot, nem. De
Edin Dzeko 2 gólpasszt adott. Hát most eladjuk sajnos. És Temajovat is duplázott, én nem figyeltem. És Demichelis adta a másik gólpasszt. Hát ha itt megverjük a Burnley-t, akkor valószínűleg a bajnokságban is meg fogjuk verni. Nagyon úgy néz ki. Dzeko betalál, hát úgy nézem, hogy elég rossz eladás ez, de 4-0-ra nyertünk. Az új szezon hamarosan kezdődik, 900 pontunk van ugye. Eladtuk Edin Dzekót. Azt kéne megkeresni, hogy hol van De Sio. A Juventus megvette De Siót. Ezt miért nem láttam? Hol van? Burnley-ben lesz. Juventus. Bakker 25 milliót ajánlottak érte. Ajjajjajjajjajjajjaj. Hát ha nem jön De Sio, akkor kénytelen vagyok leigazolni Walkert a Tottenhamből. 15 milliót ajánlunk érte. Így. És el is fogadták a 15 milliót. 55 milliót kér hetente. Vagy 55 000, bocsánat. Így ennyit kap. És akkor még Sterling, akit még meg szeretnék szerezni minden bizonnyal. Szerintem már ott van a Manchester City-be, de itt még nem volt. 25 millió 30-at adunk érte, és akkor még talán marad Hummelsre is. Hummels elutasították. Többet ér 30 milliónál Sterling. Akkor adunk érte 35 milliót. Walker a Manchester City-ben rendben. 35 millió. És elutasították a 35 milliót is. Hát. Lehet, hogy nem lesz meg Raheem Sterling. 40 millió. 40 millió dollár. És elfogadták. Ezt már szeretem. De így Hummels nem tudom megvenni majd. De nem baj. És ezért idejött adom neki a max fizetést, amit kaphat. Itt. Sterling sajtókonferencia. Igen, ez hatalmas összeg, de biztos vagyok abból, hogy minden pénzt megír a leigazolása. Ez így van. Keret. Tovább. 9. És a Chelsea-vel kezdjük. Hát. Ez a nagyon nagy gond, hogy Sergio Aguero le van sérülve. És több játékos nagyon nem is akarok eladni, mert mindenki megvan. Hát még Wrightot esetleg, átigazolás lista, meg Caballero-t, és akkor leigazoljuk angol kapust, Butland. 2,5 millió, hát ez bőven. 5 milliót adunk érte a Stoke City-nek. És akkor kicseréljük Bonnie Sterling, Jovetic. Ide rakjuk David Silvát. Oké. És Lampard még játszik. Berakjuk Zabaleta helyett Walkert. És hol van? Kurzawa helyett pedig, vagy Kolarov helyett Kurzawa. Így a Kolarovot kicseréljük Barkerre. Így. A támadást is átállítjuk kicsit, 4-3-3 az jó. 11-es rugó az Silva, irányító Touré, szabadrugások, Touré, kapitány, oké. De a